Sziasztok! Kíváncsiak vagytok Thomas Edison és Henry Ford téli lakjára és a botanikus kertre. Utána van kedvetek velünk belevetni magatokat a mocsárvidékbe? Ha igen, akkor tartsatok velünk ebben a kalandban is. Megérkeztünk Fort Myersbe, leparkoltunk itt már a nyaralónál, és most menjünk be, nézzük meg, hogy lehet ide bejutni és megnézni. Ott jöttünk be azon az oldalon, és már akkor láttuk itt ezeket az érdekes fákat. Mindjárt megtudjuk pontosan, hogy mik ezek. Nagyon szépek. Úgynevezett banyan tree, banyánfa, jól mondom, banyánfa, aminek az ágaiból kinőnek ezek a léggyökerek, és ahogy elérik a földet, meggyökeresednek, és hogyha benézünk ott van a főgyökér, amire ki is van írva, hogy az ott a főgyökér. Illetve, bocsánat, rosszul mondtam, az ott a főtörzs, amiből kinőtt a fa, és ezek a fák Ázsiából származnak. Thomas Edison olyan szoros kapcsolatban állt Fort Myers-szel, hogy megvásárolta 1885-ben ezt az ingatlant a nyugodt környezet miatt és a természet közelsége miatt, ezután pedig jött ide Ford mellé, amit majd szintén meg fogunk nézni, azt az épületet. Ma Henry Ford és Thomas Edison nyaralója nyilvános múzeumként működik, ahol meg lehet csodálni a laboratóriumot is, meg a botanikus kertet. És itt is van egy botanikus kert, ugye, amit láttunk, illetve árulnak növényeket is, gyönyörű szép növényeket. Ugye Ford az autóiparnak az úttörője volt, ő alapította a Ford Motor Company-t, és ő szabadalmaztatta a futószalagos autógyártást. Edisonnak pedig több mint 1000 szabadalma volt, mint például az izzólámpa és a fonográf, ő alapította a General Electric Company-t. Nézzétek, itt vannak a kis kókuszdiók, ott fölül pedig a nagyok, azok már érettek. Nyami. Thomas Edison és Henry Ford rezidenciáját egy ilyen tipikus amerikai kerítés választja el az úttól, és hogyha oda beszeretnétek menni, és közelebbi betekintést szeretnétek, hogy milyen volt a téli lakjuk nekik, akkor $25 kell, hogy kifizessetek per fő. Ez itt nagyon fontos, hogy ne legyen génmódosított, és ezek a magok nem génmódosítottak, lehet, hogy egy picit drágábbak, viszont ez sokkal egészségesebb, de erről majd készítünk nektek egy másik videót. Gondolkodom, hogy vegyek a karkötőt, és mondjuk egy pingvint figyeljek, hogy merre mozog, hiszen lehet itt olyan karkötőt venni, aminek a QR kódját, hogyha beszkenneled, akkor tudsz egy állatot figyelni, hogy éppen merre jár, és ezzel jótékonykodsz, és támogatod ezt a non-profit szervezetet. És akkor most gyertek velünk tovább a mocsáron keresztül az Okeechobee-tó irányába. Fort Myers közelében vagyunk most, a Meneti Parkba, azaz a vizitehenek parkjába, ahol megfigyelhetjük őket természetes környezetükbe. Ide szoktak feljönni, amikor hideg van, mert itt van egy melegvízi forrás, amit ők imádnak. Parkban vannak kilátóteraszok, ahol meg lehet őket figyelni, és most 2-kor fog kezdődni egy program, nagyon kíváncsi vagyok rá, mert úgy hallottam, hogy ezek a vizitehenek nagyon kis aranyosak, és amikor esetleg velük úszol, akkor még oda is mennek, és így a arcodban néznek. A belépés az teljesen ingyen van, a parkolásért viszont fizetni kell $5 per nap. Itt vannak a vizitehenek, szépen lustálkodnak, meg lubickolnak a vízben. Az előbb itt az egyik az fel is jött, és akkor levegőt vett, de rögtön visszament a vízbe. A vízhőmérséklet körülbelül 80 Fahrenheit-os, és ezt a hőmérsékletet kedvelik ők a legjobban. És ezek az állatok hasonlóak, mint az elefántok. Ugyanolyan mancsuk van, ugyanolyan táplálékokkal táplálkoznak, növényevők, és a kicsinyeiket pedig nagyon sokáig nevelgetik. Lehetőség van itt
kajakot is bérelni, csak ilyen vezetett túra keretében lehet sajnos, úgyhogy viszonylag kötött az egész. Ezek a fák itt mangróvefák, és itt nem csak vízitehenek, hanem aligátorok is megtalálhatóak a vízben. How'd you do? I'm not broken, I'm just split into. És most, hogy megjelentek a kajakozók, a kis aligátor lebukott a víz alá, és elrejtőzködött, hiszen mások jelenlététől tartózkodnak, mivel ezek vadállatok. És természetesen itt a Manatee Parkban nem csak vízitehenek és aligátorok vannak, hanem kígyók is, mint az előbb láthattátok, hiszen Floridában vagyunk, ezt ne felejtsétek el. Érdemes nem csak a földre, hanem a fejetek fölé is figyelni, hogyha ilyen szabadtéri parkban sétáltok, hiszen kígyók nem csak lent, hanem a faágokon is lehetnek. És az előbb még vadnyúl is volt ott, hát én nem gondoltam volna, hogy itt most nyulat fogunk látni, de láttunk. Így nézd ki egy vízitehénnek a csontváza, és körülbelül másfélszor akkorára megnő, mint egy átlagos ember. I think I lost myself, I think I lost it all. You know it's true, I've been thinking about you. You made me feel so safe right when you told me you were mine. But I'm too late, I can't undo my mistakes. The time's run out and I'm left standing wet here in the rain. The same cloud hanging over my head. God, I wish you. Megérkeztünk az Okitubi tóhoz, ami indián nyelven annyit jelent, hogy nagy tó, és tényleg hatalmas ez a tó. Ide jönnek az emberek egy kicsit kikapcsolódni, rengetegen horgásznak, és sok kempinget is láttunk. A fiataloknak is van külön kemping, és a nyugdíjasoknak is, ahova véletlenül be akartunk menni. Az volt a kempingnek a neve, hogy ez itt a túra vége. Hát nem tudom, hogy most itt ez milyen értelemben szól, mivel nyugdíjas kemping. Lehet, hogy egy kicsit poénosra vették a figurát. Itt is, mint minden tó körül, Floridában figyelni kell az aligátorokra, meg a kígyókra. Ki is volt írva, úgyhogy csak óvatosan. It feels the same. The days goes on, but that's okay. Why can't you stay right here with? I said right here with me. I'm cutting down the wires. Ez pedig itt már Arcadia, és egy árkád alatt megyünk. Ez itt mögöttem egy antikvárium volt, amiből nagyon sok található itt az Oak Streeten, hiszen ez itt a főutcája ennek a kisvárosnak, ami a valódi, igazi, klasszikus Amerikát tükrözi, de miért is mondom ezt? Ez itt a történelmi belváros ennek a kis amerikai városnak. Hogyha megnézitek, az épületek régi épületek, viszont 1905 után épültek, hiszen a város 1905-ben egy hatalmas nagy tűzvét szenvedett, aztán az itt lakók az egészet újjáépítették. Ez például itt nagyon aranyos, hogy a kutyának ki van téve víz. De ez mindenhol így van. Ahogy meglátják a kutyát, azonnal hozzák a vizet. És nem csak víz van kitéve, hanem gyere csak közelebb. Doggy Library, ki van írva, van itt a kutyának labda, és van még, nézzétek csak, még fadarabot is ide tettek, és akkor ide van írva, hogy nyugodtan elviheti a kutyád, játszhat vele, de hogyha esetleg valakinek van egy fadarab a kezébe, akkor ide nyugodtan leteheti. Hát ilyet még nem láttam, ez tök aranyos. Hát látjátok, ez az igazi, klasszikus, valódi Amerika, ez az amerikai vendégszeretet, és nézzétek csak meg, itt lehet elvenni krétát, és ide a járdára mindenféléket lehet rajzolni. Hát ez annyira fantasztikus szerintem, hogy így gondolnak a járókelőkre, próbálják ide csalogatni az embereket,
hogy jól érezzék magukat. Hát átjöttünk az utca túloldalára, és ugye említettem, hogy van egy pár antikvárium itt, hogyha esetleg a nagymama kredencét a táskátokban tartjátok, akkor azt ide beadhatjátok, hiszen itt biztos, hogy lába fog kélni. Egyszer nagyon jó lenne bemenni egy ilyen helyre, kíváncsi vagyok, úgy körülnéznék, hogy mik vannak itt. Sajnos ez már zárva van, túl későn jöttünk. Nézzétek csak, mi meglepő, itt egy újabb antikvárium, viszont ő nem csak csecsebecsékkel és régiségekkel, hanem növényekkel is foglalkozik, amit ide kitett az ajtó elé, és ezeket meg lehet vásárolni még akkor is, hogyha éppen ő zárva van. Viszont ezeket nem lopja el az utcáról senki. Basszus, itt tényleg az összes üzlet itt a főutcán antikvárium, ez is az. Ez pedig itt mögöttem, ez a rózsaszín fehér, az 1920-as években art déco stílusban épült árkád. És itt pedig egy tök jó kis kávézó van, lehet könyvet olvasni, amit akár valamelyik antikváriumban megvetted. Vagy ha még nincs, akkor itt a szomszédban ugyancsak egy antikvárium, és vehetsz magadnak egyet. Tudsz ott valaki? És elérkeztünk a legizgalmasabb helyszínünkhöz, ez itt mögöttem az Árkádiai Operaház, ami azért különleges, mert szellem járta, paranormális jelenségek történtek itt, a legendák szerint, ezért idén áprilisban is lesz egy szellemtúra. A pontos történetét ennek sajnos nem tudom, de hogyha titeket érdekel ilyen túra, akkor gyertek el és hallgassátok meg, biztos nagyon izgalmas. A hangulat fokozásáért este tartják, és ahogy így ránéztek az épületre, azért olyan üresnek tűnik, olyan félelmetesnek, hogyha üres lenne az utca, lehet, hogy még egy kicsit félnék is. Egy antikvárius, az operaház úgy néz ki, mint a ki lenne halva, viszont itt van egy lépcső, ahol fel lehet menni, és még élő zene is van fönt. Ez az! Megvan a jegy, de hogy melyik jegy, azt a következő videóban fogjátok megtudni. Ha tetszett ez a videó, ez a kalandozásunk, akkor ne felejts el lájkolni, ne felejts el feliratkozni sem ránk, és mindenképpen nyomjátok meg a kolompot, hogy értesüljetek a következő kalandjainkról, és hogy megtudjátok, hogy mire is vettük meg a jegyünket. Tartsatok velünk a következő részben is, ígérjük, nem fogtok csalódni. Sziasztok, ciao ciao.